A következőkben a Wiki kliens frissítését nézzük át. Először is lépjünk be a Wikibe, és a letöltések menüpontból töltsük le a szükséges klienst. Most egy Áinykán kliensen keresztül mutatom be, letöltöm az Áinykás klienst. Ha az letöltődött, akkor a letöltések mappába, itt van nekem a kis letöltött fájlom, megnézem az ikont, jobb gomb tulajdonságokkal, hogy hova is van telepítve a program. Megkeresem intézőbe ezt a mappát. Itt látszik, ez egy régi alkalmazás. Belépek az újba, kimásolom innen a 3 fájlt, másolás, a másikba egy beillesztés, picit gondolkodik. Ezután el kell indítanom az installt. Rendben. Itt rámegyek arra, hogy mindenképpen futtassuk, és kiírja, hogy hiányzik neki egy Windows komponást, vagy innen le tudom tölteni ezt a Windows komponást, vagy a letöltésekből ezt a C++22x86-osat kell telepíteni. Én most rábízom a programra, hogy töltse le. Kész vagyunk a telepítéssel, akkor 2 hibaüzenetet fogunk kapni, mert még ilyenkor nem elérhető az új modul. Ezután indítsuk el az installt. Picit összehúzom, hogy látszódjon. És nincs más dolgunk, mint ha rámegyünk arra, hogy adatok módosítása. Ha zöld csíkot kaptunk, akkor már jók is vagyunk. Ezután el kell nyitanunk a többi programot is. Erre azért van szükség, mert mint az installnál is, mikor indítottuk, előfordult, hogy fel fog jönni a Smart Screen, és jóvá kell egyszer hagynunk a programnak a futását. Ha ezeket megtettük, és lefuttattuk a modulokat, ugye itt nálam most nem jött föl, de előfordult, hogy feljön ez a Smart Screen, ott engedélyezni kell egyszer a futást. Ha utána visszajövök az installba, és rámegyek a programokra, akkor itt látszik, hogy az új verzió van fönt. Ezzel igazából készen is vagyunk a telepítéssel.